Sziasztok, Anzsi vagyok! Végre elérkezett az a videóm, amiben megmutatom nektek, hogy én hogyan készítem a beiglieinket. Kétféle változatot fogok csinálni, diósat és mákosat. Amit érdemes tudni a beigli készítésről az az, hogy körülbelül mindenki másképp csinálja a beigliket. Mindenki másra esküszik, mindenki máshogy tölti meg. Ezzel nincs is semmi probléma, kinek mi vált be, azt fogja választani. Én most a saját verziómat fogom megmutatni, és hogyha tetszik, akkor készítsétek el ezt. Amit még tudni érdemes a házi beigliről, hogy sokan vannak kiakadva interneten, hogy úristen, az én beiglim kirepett. Házi beigli, én úgy gondolom, hogy ha a beigli kireped, az ízén ez semmit nem fog változtatni. Én sosem voltam ezen kiakadva, hogy kireped vagy nem reped, nem boltban vettem, én csináltam, ha kireped, akkor kireped. Ennyi, így is úgy is meg fogjuk enni, az biztos. Nézzük is, hogy milyen hozzávalók kellenek az én házi beiglimhez. Ami kelleni fog nekünk a beigli tésztájához az fél kiló liszt, én ezt már átszitáltam, 200 g vaj, sokan arra esküdnek, hogy olvasztani kell, sokan meg arra, hogy jéghidegnek kell lennie, ez most hideg vaj, én nem szoktam felolvasztani. 50 g cukor, 10 g élesztő, 150 ml tej, egy tojás sárgája, egy csipet só, egy csomag vaníliás cukor, és egy fél citromra szelt héja. Ennyi kell a tésztájához. Már is mutatom, mi kell a töltelékhez. A dió töltelékhez kelleni fog 375 g darált dió, egy fél citrom és egy fél narancs héja, 195 g kristálycukor, 2 csomag vaníliás cukor és 225 ml víz. Én most 3 rúd diósat fogok készíteni és 1 rúd mákosat, ezért lesz ilyen kevés a mák a dióhoz képest. Szóval 12,5 deka darált mák, mindenképpen darált kell, hogy legyen a mák, hogyha nincs kávédarálód, vagy mákdarálód, vagy valami, amivel le tudod darálni, akkor csak darált mákot vegyél. Kell még 7,5 deka porcukor, egy fél citrom és egy fél narancs héja, egy csomag vaníliás cukor, és 1 deciliter tejet készítettem ide, majd meglátjuk, hogy összesen mennyi tejet fog a mák felvenni. Ezen kívül egy kupaknyi rumot fogok még hozzáadni a legvégén. Egyébként a dióhoz is lehet adni egy kupaknyi rumot, hogyha szeretjük. Amit még elfelejtettem mondani, hogy én nem szeretem a mazsolát, de ha ti szeretitek a mazsolát, akkor nyugodtan adjatok hozzá mazsolát is a töltelékhez, elrontani nem fogja, és nagyon finom lesz azzal is annak, aki szereti a mazsolát. Az élesztőt felfuttatjuk a cukros tejben. Addig a sót belöntjük a lisztbe, meg a vaníliás cukrot. Ezt gyorsan összekavarjuk. Mehet bele a vaj, és ezt elmorzsoljuk. Amikor ilyen jó kis morzsalékos, akkor hozzáadjuk a tojást, és jöhet bele az élesztő. Hozzá reszeljük még a citromhéját is. Hogyha esetleg nincs citromunk otthon, akkor tegyünk bele egy evőkanál citromlevet. Szóval most ezt szépen összegyúrjuk. Akkor van kész a tésztánk, hogyha az összes hozzávalót összeszedtük a tálból. Ezt most betesszük a hűtőbe egy fél órára pihenni. Addig elkészítjük a tölteléket. Az első, amit megteszünk, hogy a cukrot és a vizet feltesszük együtt főni. Ezt addig fogjuk főzni, amíg a cukor el nem olvad. Hogyha a cukor elolvadt, akkor beletesszük a narancs és citromhéjakat, és hozzáadjuk a 2 vaníliás cukrot. És ezt most addig főzzük, amíg el nem kezd forni. Amikor már így rotyog a cukorszirupunk, elzárjuk a gázt, és hozzáadjuk a diót. Hogyha jól elkevertük, ilyenkor még meg lehet kóstolni, hogy van-e benne minden, ami nekünk kell, cukor, stb. Stb. És hogyha úgy gondoljuk, hogy jó íze van, akkor hagyjuk kihűlni. A cukrot és a tejnek a felét, vagyis fél deciliter tejet felteszek főni. Tehát megvárjuk, amíg a cukor elolvad a fél deciliter tejjel, és ezután hozzáadjuk a mákot. Mivel a sportcukor túl sok nem kell ahhoz, hogy elolvadjon, körülbelül 1 perc, másfél perc alatt el is olvad. Amikor elolvad, jöhet bele a vaníliás cukor és a citrom és narancs héj.
Egy fél percig így kavargatva tovább főzzük a narancshéjjal és citromhéjjal, és aztán jöhet bele a mák. Ebből egy olyan állagú tölteléket kell kapni, ami nem túl folyós, de azért még lehet keverni. Ha esetleg túltöltöttük a tejet, ne essünk kétségbe, adjunk hozzá egy kicsi búzadarát, és akkor az majd fel fogja szívni, és a textúrájának is jót fog tenni. Legalábbis elrontani biztos, hogy nem fogja. Ezt alacsony lángon körülbelül még egy 2 percig itt főzzük. Folyamatosan kavargassuk, mert a mák nagyon gyorsan odaég az aljára. Ha a 2 perc letelt, már lehet érezni a máknak a nagyon finom aromáját. Elzárjuk a gázt, hozzáadom a kupaknyi rumot, és hagyom hűlni. Most már minden kihűlt, úgyhogy elővettem a tésztámat a hűtőből, és most lemérem, hogy ez összesen hány gram. Ez 890 g, ezt kell elosztanom 4 fele. Ennek 222 g-nak kell lennie. Ez 232, 28, 26, 222. Kezdjük az elsővel. Kell egy kis liszt a gyúrás, vagyis a nyújtáshoz. Kicsit meglapogatom. Próbálom ilyen négyzetesre lapogatni, és most ilyen 3 mm vastagságúra fogom kinyújtani. Tehát amikor megvan a nagyjából téglalapunk, akkor még itt a széleit lehet úgymond sarkosítani, az nem baj, hogyha itt a széle egy picit vékonyabb, mint a többi. Így ki lehet húzgálni a nyújtófa szélével. Ez nem lesz egy nagy beigli, kezdem a mákossal. Itt van a mák töltelék, látszik, hogy jól összeállt, és ezzel bekenem a beigli tésztánkat. A legjobb egyébként, hogyha a kezünket kicsit megnedvesítjük, és így szétnyomkodjuk vele a mákot a beigli tésztán. Hagyjunk egy fél centi helyet minden oldalon körülbelül. Ha szépen eloszlattuk, akkor a 2 rövidebb oldalán hajtsuk rá a 2 végét, kicsit nyomkodjuk le, és kezdjük el feltekerni. Próbáljuk jó szorosan tekerni, és akkor nagyon szép csavarokat fogunk kapni. 2 vége ugye egy picit vastagabb lett, mert ugye ott van visszahajtva. Ezt szépen kezünkkel így megütögetjük, és kiegyenesítjük. Gurgatunk még rajta vagy 2, és ennek kell alul lennie, amikor rárakjuk a sütőlemezre, tepsire, bármire. Amikor megvan a tepsink, akkor jöhet rá a beigli. Ezt most lekenjük egy kis tojásfehérjével, amit először fel kell venni. Szóval lekenjük tojásfehérjével. És félre rakjuk száradni, amíg elkészítjük a többi beiglit. Mivel a diósból 3-at fogok készíteni, ezért a diót le kell mérnem, és 3 fele kell osztanom. És igazából ugyanúgy készítem el, mint a mákost. Összegyúrom, kinyújtom, lekenem egy kis dióval, és ugyanúgy fel fogom tekerni. Na, meg vagyok a 4 rúd beiglivel. Itt a kezem, szóval ezek nem olyan nagy rudak, úgyhogy akár 2 is vehetjük, én így jobban szeretem, ilyen kis cukik, ilyen kis takarosak. Na, lekentem mindegyiket tojásfehérjével,
És most az a trükk, hogy van nekem itt egy fogpiszkálóm, és átszúrom az összeset körülbelül 6-szor. Vagy 7-szer. Szóval csinálok a tetejükön egy lyukat. Itt fog távozni majd a gőz. Amikor megszáradt a tojás fehérje, lekenem még egyszer, mire a sütő felmelegszik, a tojás fehérje rászárad, és mehet be egy olyan fél órára, 25-30 percre. Kisültek a beiglieink, most megvárom, amíg kihűl, és utána felszeletelem. Azért, amikor a beiglik kisülnek, igencsak nehéz ellenállni nekik, és még nem is igazán hűltek ki teljesen, még kicsit langyosak, de imádom. Nagyon jó. A diós tölteléknek a narancs valami elképesztően finom ízt adott, de tényleg. Oké, most nézzük a mákosat. Olyan mák illata van. Annyira nem szeretem a mákosat, mint a diósat, de ez nagyon jó. Biztos, hogy el fog fogyni. Hogyha tetszett a receptem, akkor tudjátok, nyomjatok egy lájkot, és ne felejtkezzetek el feliratkozni a csatornára sem. További karácsonyi videóötleteket ide kattintva találhattok. És köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!